Szóval sziasztok, Nara vagyok, és most bebírtam állítani, és nem mozog a kép. Szóval igazából mondtam, hogy el szeretném mesélni nektek a Nara és Sasamaru történetét, még mindig kiállok a véleményem mellett, hogy Nara Soma jobban megérdemli Sasamaruval legyen mindörökre. Nem azt mondom, hogy utálom Rint, szeretem Rint, de valamiért nekem ez a öblítéses téma nem tetszik, vagyis Sasamaruhoz képest az úgy, és a rangjához képest, vagy hogy mondjam, úgy nem igazán illene ez tőle, vagy nem lenne szép tőle, ott aki kihasználná Rint. Bár igen, szóval igazából azt akarom mondani, hogy én kiállok a véleményem mellett, és örökre is ki fogok állni a véleményem mellett, Nara Soma és Sasamaru mellett, nem fog változni. De nem utálok senkit az animébe, ne értsetek félre, csak nekem nem tetszik ez a folytatás, olyan, mint csak így összedobták volna azt, tessék, itt van, valamit csináltunk. Szóval úgy kezdődik a történet, hogy Nara Soma ugye nem Japánban él, hanem ő már másik bolygón él, Daan Citybe, egy ilyen nagyváros-szerű, majd teszek ki képeket ide, hogy hogy néz ki a város, meg amiket így nagyjából elképzeltem. És tudom, vagyis Google fordítóval csinálom ide a feliratokat, és tudom, hogy nem helyes a Google fordító, vagy nem mindig úgy fordítsa le a Google fordító, hogy kéne a szöveget. Szóval, ha valamit nem értetek, vagy nem tudtok, de én csak avval tudom megcsinálni, mert nincsen más fordító programom, akkor írjátok ide le kommentbe, ha nem értitek azt, amit ide felírtam angolul, és akkor leírom magyarul, és ti le tudjátok fordítani majd angolul legfeljebb, ha nem értelmes az, amit ide felírok, mert ugye néztem vissza egy pár ilyen fordításomat, és nem azt adta ki a Google fordító, amit én leírtam, mielőtt féle értések lennének belőle. Szóval Narának a családja közt és Sasamarunak az apja közt, na akkor úgy mondom, hogy a Nara Somának az apja és Sasamarunak az apja közt valami rokon kapcsolat lesz, vagyis rokonok valahogy az ősei szerint, vagy így a vérvonal szerint, hogy igazából valami rokon kapcsolat van köztük. De ez még nagyon késő fog kiderülni, hogy valami rokonja Sasamarunak Nara Soma. Az apja, vagyis valahogy az apja által, vagy így a családfa szerint. Szóval Nara Soma ugye Daan Citybe él, vagyis ott kezdődik a történet, hogy ő a másik bolygón él. Ugye van neki egy apja, akit Dezornak neveztem el, ott nem tetszik a neve, akkor írjatok nekem más neveket, mert nincsen meg minden szereplőnek a neve, mert ugye nem tudtam jó neveket adni, ha tudtok jó neveket a szereplőknek, akkor várom ide le kommentbe. Szóval van egy testvére, ő az idősebb testvére, mert Nara a fiatalabb. Szóval az idősebb testvérét Elidónak hívják. Van az anyja, annak nincsen még neve. Szóval így van. Szóval ők igazából az apja és az anyja az harcosok, vagyis úgy szolgáltak harcosként a király mellett sokáig. És ő nemes család. Szóval ugyanilyen nemes család, mint Sasamarunak a családja, hogy nemes és Nara Soma. De ottan igazából az ő városukba Nara Somának a bolygóján, vagyis a városában ottan
ugyanígy vannak ilyen rétegek, hogy nemes, szegényebb réteg, meg még szegényebb réteg. Szóval ott is mindenki igazából mindenféle ipar van, akkor úgy mondom. Valaki harcos, valaki mezőgazdálkodik, valaki más csinál, ez az amaz. Szóval... igen. Narasom az harcos lesz, vagyis majd a király mellett fog a testvérével szolgálni a idősebb király mellett. A idősebb királynak lesz egy fia, aki gonosz, vagyis nem hogy gonosz, de nem jó szándékú és szívű. A idősebb király, vagyis az első király az nagyon szerette mindenki, mert nagyon aranyos volt mindenkivel, és ott szóval nagyon jól vezette a királyságot, soha nem volt ottan semmi gond a királysággal, mert mindenki szerette meg minden, szóval ő egy nagyon jó király volt, az első király. Szóval igazából úgy kezdődik a történet, hogy az apja fogja tanítani elsőnek harcolni, ugye, Narasómat, meg a testvére, de az anyja az inkább így a háztartásba vesz már részt, ő nem igazán foglalkozik így a harci részével, ő inkább gyerekeket fog nevelni. Szóval Narasóma ugye ottan gyorsabban fejlődnek a gyerekek, szóval hogy kicsit gyorsabban történik minden. Szóval ottan gyorsabban is nőnek fel a gyerekek, és gyorsabban tanulnak, akkor úgy mondom. Szóval, bocsánat, hogy el akar menni a hangom. Szóval, Szóval Narasóma városában mindig boldogság van, soha nincsen szomorúság és minden. Szóval ott mindig vidámság van. És ugye az apja, Narasómának az apja, ugye szoktak beszélni Inutasinóval, nem mindig, mert ugye kicsikét nehezebben tudnak beszélni, ugye így levélbe beszélgetnek a Japánból az ő bolygóján, vagyis így levelezgetnek. Szóval igazából az Narasómának az apja Sesshomarut és Inutasinót, meg igazából így a családot meghívja hozzájuk egy ilyen ebédre az ő bolygójára. Ja igen, és mielőtt ez történik, hogy elmennek Narasómához, de Narasómának volt egy mamája, ő már idős volt, imádta azt a mamát, mindent megosztott vele és szerette, szóval ő volt a legfőbb bizalmas az a mama. Szóval ő idős volt és szegény korán meghalt. Mert ugye Narasóma családjával úgy nincsen olyan nagyon jó harmónia köztük, el vannak meg minden, de nincs olyan nagyon jó szoros kapcsolat velük. Talán az anyjával úgy ahogy, de mamájával volt a legszorosabb kapcsolat, mindig ott volt nála. Igazából Narasómának úgy, hogy mondjam, ő nem volt annyira otthon ülő gyerek, mert igazából vagy vagy ott a házuknál volt egy ilyen pincaszerűség, vagyis egy ilyen napteremszerűség a ház alatt, és vagy ott tevénkedett, szóval ott ilyen könyveket olvasott, tanult, akkor harci technikákat tanult, vagy akkor a városon nem kívül, de úgy egy kicsit úgy messzebb a várostól volt egy ilyen mező,
ahol majd lesz neki egy állatkája, egy ilyen fehér tigrise a mama után, aki nagyon szereti azt az állatkáját, mindenhova magával viszi, és minden. Szóval úgy összenőnek avval az állattal. Meg még lesz neki egy csontsárkánya is, de az is később, avval is összenőnek, de ő nem fog vele lakni meg semmi, mint a tigris, mert a csontsárkánynak sajnos majd el kell küldenie, de azt majd elmondom, hogy mikor. Szóval Nara inkább így az iskolával volt elfoglalva, akkor úgy könyveket tanult, vagyis ugye könyveket tanult, ilyen különféle varázslatokat, akkor harci technikákat, akkor ilyen kovácsolás, páncélcsinálás, ilyen mindenféle dolgot tanult, alkémiát, akkor emberi, vagyis ilyen démoni, minden ilyen lény, inkább lény anatómiát tanult Nara Sholma, és ilyen mindenféle dolgot. Sajnos a jó dolognak a rossz oldalát is tapasztalta. Szóval Nara inkább az úgy ott volt lent abba a pincébe, úgy annyira... Meg úgy igazából a zenével van úgy elfoglalva, mert úgy mondtam a sztár, szóval úgy alkot, így rajzilag is, mert nagyon jó művész, nagyon szépen tud rajzolni, meg úgy a zenével van elfoglalva, szóval sokat is énekel, és mondtam, hogy minden hangszeren fog tudni játszani, de inkább a hegedű és a zongora, meg így a basszusgitár, meg a klasszikus gitárral fog így úgy ellenni, vagyis foglalkozni vele többet, meg avval a másik hangszerrel, ez a húzogatós, az a... mindegy, az előző videóban, a reakció videóban elmondtam azoknak a nevét, ott megtaláltok mindent Nara Sholmáról, majd nézzétek meg, ha kíváncsiak vagytok rá Nara Sholmára, a reakció videóba, ahogy elmondtam az új Inuyasha szériáról. Na, szóval elnézést, ennek fagyit ettem. Szóval ottan annak is leírtam a nevét, annak a zenész valaminek, vagy annak a hangszernek, amit a japánok szoktak vele játszani, akkor nagyon ért a furujához, azt is tud nagyon szépen, avval is foglalkozni fog. De ugye Nara már nem is olyan kicsi, de nem is olyan nagy, szóval ahogy ebbe így a korosztályba lesz, akkor kezd ő ismerté válni, vagyis sztár lenni, akkor fog úgy nagyjából a sztár életbe majd részt venni, ugye, de majd vissza kell vonulnia neki egy időre, mikor már kezd ismert lenni. Szóval, de ezt majd elmondom, szóval, ha valamit elfelejtenék, akkor ide felírom, úgyis a történetből. Szóval ott tartunk, hogy mondtam, hogy ugye meghívják a családot ebédre, Sasamarut is, a többieket is. Ugye akkor találkoznak elsőre Nara Sholmával, Sasamaru meg Nara Sholma, de Sasamaru akkor még nem nagy, vagyis úgy találkoznak Nara Sholmával, hogy ő sem nem is kicsi, de nem is nagy. Szóval úgy mind a kettőben abban a korosztályban lesznek. Hát... Szerintem Nara Sholma fiatalabb egy kicsit Sasamarunál.
Szóval, de nem beszélgetnek, csak ahogy megjönnek ugye ott a városba, vagyis Narasomának a földjére, inkább, vagyis a városba, Dán Citybe, akkor ugye kimegy az apjuk, a család, vagyis Narasomának az apja kimegy a család elé, és akkor a házba ottan megmutat mindent, meg úgy oda vezeti őket. A Narasomának a háza, ahol ott él a családdal, ilyen kicsit japán stílusú, szóval nagy ház, nagy kert, ilyen nagy ház, akkor úgy mondom, ilyen nagy családi házszerű, de ilyen japán stílusú. Szóval akkor ugye Narasoma az kint ül ott a pallon, vagy min, mikor ugye beérnek oda az udvarba a Hasomaru család, akkor találkoznak Narasomával elsőnek, de Narasoma akkor már egy kicsikét megváltozik, mert ugye mamának a halála az egy kicsikét megrázza, vagy mit csinál, és Narasoma akkor már nem lesz ilyen szerény, mint szokott lenni, mint előtte volt, ilyen szerény, jó fej, egyebek, nagyon visszahúzódó lesz, szóval így csak így nem beszélgetnek nagyon Sasamaruval, csak így egymásra így néznek, szóval igazából Sasamaru már akkor szerelmes lesz belé, vagyis úgy vonzódni fog Narához első látásra, mert ugye találkozik a szemük, úgy azonnal így valahogy lássák egymásnak a lelkét, vagy valami ilyesmi. Akkor ugye bemennek enni, mindenki az asztalhoz ül. Narasoma és ugye Sasamaru az pont így szembe egymással ülnek. Ugye akkor se beszélget, mert Nara az nem nagyon lesz, vagyis nem nagyon szeret beszélgetni, vagy hogy mondjam, ő inkább ilyen csöndes lesz. Na. Szóval csöndes lesz, és bocsánat, hogy hosszú lesz ez a videó. Akkor ugye Narasoma leejt valamit, így az asztalról, egy kést, villát, vagy valamit. Akkor igazából lemegy az asztal alá, szegény Sasamaru neki meglöki a lábát, vagy mit csinál, ahogy venné föl a izét, azt a kanalat, vagy billát, vagy ami leesett, akkor Sasamaru benéz így az asztal alá, akkor ő is lemegy segíteni Narának, akkor így megint találkoznak egymással így az asztal alatt, vagyis így egymásra néznek, és a lelkük így találkozik egymással, így a szemükkel, és Narasoma akkor elmosolyodik, ugyan Sasamaru zavarba van, szokásos módon, utána kérdezik a többiek, hogy minden rendben, akkor már lássa Inutashino, hogy itt lesz valami majd köztük, vagyis hogy ez egy nagyon értékes személyisége lesz Narának, ami Sasamarunak nagyon jól fog jönni. Szóval feljönnek az asztal alatt, akkor még Narasoma mindig nem fog beszélgetni senkivel, szóval úgy, ha valamit úgy kérdeznek tőle, nagyjából válaszol rá, de így csak rángassa a vállat, meg így bólogat, meg szóval ennyit csinál. Szóval utána vége a vacsinak minden, utána igazából a Sasamaru család az haza is megy. Akkor Narasoma ugye segít rendet pakolni, meg ilyesmi az ebéd után, mert igaz, hogy hanyag, de nem szereti, ott a szét van pakolva,
szobába, meg semmi, hogy nincs a helyén, szóval ő szereti, ha rend van. Szóval idegesíti, hogyha valaki vagy valami szét van. Szóval vége a vacsorának, utána mindenki ugye lefekszik aludni. Hát, akkor még tök jó minden, meg egyebek. Akkor ugye Nara az ő mondtam, hogy a király mellett szolgál, vagyis harcosként segít neki, meg szolgál. És nagyon ügyes harcos. Már akkor látszik, hogy ő már képzett harcos, mert nagyon jól fog érteni az ilyen különféle harcművészetekhez, ahogy ugye tanulja. Magától is, meg ugye másoktól is. Szóval igazából akkor még nem dolgozik így sehun, mert ugye akkor kap pénzt a családjától, meg minden. Ugye, meg meg ugye sokat a első királynál lesz, mert az első királya nagyon nagy havarok, szóval ott is sokat lesz. Narasolma. Azért mondom, hogy annyira otthon nem fog lenni. Szóval ugye apjával meg a testvérével nincsenek nagyon jó kapcsolatban, mert az ugye akkor a testvére az erősebb egy kicsikét, meg ügyesebb, mikor Nara még így kezdi tanulni a harcokat, de mindig kicseszik vele a testvére, mint ahhoz szokás a testvérekkel. Szóval ő inkább bunkózik vele, mert valamiért nem szíveli a testvére Narasolmát, mert már akkor látszik, hogy ilyen kitűnő karakter lesz, vagyis ilyen szuper fegyver, vagyis igazából annak született, az lenne a sorsa, hogy szuper fegyver legyen és elpusztítsa a világot, és egyebek, de Nara azt nem fogja követni ezt a úgymondban megírt sorsot, mert ő nem foglalkozik ilyen világpusztító izébizékkel, hadjáratokkal, még ilyesmi. Mert Narasolma ugye a elsőnek ő angyal, szóval ő a mennybe is jár föl, vagyis akkor már van szárnya, vagyis akkor kinől a szárnya, de ilyen angyali szárnyai lesznek, nem démon szárnyai, az majd akkor lesznek a ilyen démon szarva, meg a szárnya, az a sárkány szárnya, meg az a csontfarka, amikor már ő le fog kerülni az alvilágba. Szóval Narasolma még akkor angyal, vagyis ilyen angyali képességei vannak. Szóval jönnek így elő majd lassan így a képességei, ahogy halad a történet. Szóval akkor már gyors, akkor kezd így a gyorsasága előjönni. Akkor az ilyen telepatikus képességei, akkor a nagyjából a gyógyítás képességei, az ilyen vagyis ha megsebesül, akkor az ilyen be tudja gyógyítani magának, de akkor még nem ilyen nagyon gyorsan, hanem így lassan. Szóval ilyen nagyon szépen nem tudja begyógyítani a sebeit, hanem így nagyjából akkor ilyen hogy mondom, elfelejtettem a nevét, de így nem minden meg tudja gyógyítani a sebeit, de akkor még nem azon nagyon gyorsan, és mintha nem látszana semmi, de lesz, akkor fog így előjönni ez a képessége is. akkor fog előjönni még, akkor fog így a jó hallása fejlődni, a látása, az ilyen látós hallás képességei, a látás képességei, a szagló képességei. Narának olyan a kinézete, mint egy elfnek kívülről. Szóval akkor fog még az ilyen láthatatlanság
képessége is előjönni, akkor fog még az ilyen gyógyításhoz is fog érteni, valamennyire, de nem nagyon. Az majd akkor fog előjönni, mikor megint az alvilágba kerül. Szóval Narasoma sokszor lesz a halál szélén, vagyis a fény felé menő úton, de mindig megúszza, mert akkor látszik már, hogy egy főnix, szóval senki nem tudja megölni, szóval senki nem tudja eltaposni, mert akkor látszik, hogy milyen erős egyéniség Narasoma. Na, meg a videó végére meghalok. Szóval akkor látszik, hogy Narasoma erős egyéniség, szóval hiába győzik le, meg tapossák meg minden. Szóval bármit csinálnak vele, akkor ugyanígy feltámad, mint egy főnix. Szóval igen, meg nagyon jó tanuló, szóval mindig jó jegyeket hoz haza, szóval nagyon okos Narasoma. Pont ezért jó, hogy okos, meg minden, mert ugye nagyon bátor Narasoma, senkitől nem fél és egyebek, szóval semmitől és senkitől, és akkor, mivel nagyon okos Narasoma, azt akartam mondani, hogy nagyon ugye ravasz karakter, és jól tud stratégiázni, ugye ha az ellenség megtámadja, vagy ha valami olyan bajba kerül, akkor nagyon jól ki tudja menteni magát belőle. Szóval igen, külsőleg meg olyan nagyon rideg, meg ilyen félelmetes karakter lesz, szóval nem fogja, majd úgy igazából aki nem ismeri Narasomát és csak úgy ránéz, szóval Narasomát mindenki utálni fogja, mikor utálni fogja, ugye külsőleg, mert minden, mert azt hiszik, hogy ő egy ilyen munkó karakter, meg ilyen magának való karakter, meg ilyesmi, de nem, mert nagyon jó szíve van, és aranyos karakter, szóval aranyszíve van, még néha jó szíva fogja a sírba vinni. Szóval ott tartottam, hogy igen, azt hiszem az ebénél tartottam. Ja nem, az első királynál, ugye, hogy ő még akkor nem fog ilyen bizélni. Szóval az első király is ugye öreg az első király is, és nem sokára meg fog halni az is. Ugye akkor a fia fogja átvenni az uralkodói pozíciót, de akkor ő már idősebb lesz, majd nem tudom, hogy az a baj, hogy elő kéne keresni azokat a képeket, és elfelejtettem. Szerintem majd előkeresem és beteszem ide a képeket, mert pár karakterről már van rajz, és ide beteszem nektek a karaktereket, akről inkább beszélek. Szóval a második király úgymond van, idősebb lesz Narasománál, és igen, a második király irigy Narasomára, meg ő is utálja, hogy ilyen tehetséges karakter mindenben és sok rétegű. Szóval igazából irigy rá, de igazából meg vonzódik hozzá a második király, még akkor is utálja. Szóval na igen, az első király meghal Narasomának, vagyis az első király meghal a városba, rosszul mondtam, akkor addig fog szolgálni Narasoma ott az első király mellett, még meg nem hal. Akkor már Nara úgy ezek akkor úgy kb. A teenager
korában és felnőtt korában fog történni, az előtte dolgok, amiket elmondtam, az meg olyan gyerek és tínédzser kora között, mert ott mondom, hogy gyorsan fog minden történni, mert ottan fejlett világ van és modern világ, szóval Nara már ott akkor ért az ilyen mindenféle, mindenféle fegyverhez, szóval tanulmányozza az ilyen mindenféle harci fegyvert, akkor nagyon fog érteni ugye az ilyen modern dolgokhoz, telefonhoz, számítógéphez, az ilyen modern kütyükhöz, akkor úgy mondom, de ottan náluk nem igazán jelenik meg ez a modernség, csak Nara ismeri úgy ezeket, mert ő nyomon követi ottan ő náluk ottan a másik földrészen, vagy földön, vagy bolygón ott a történéseket, szóval így ahogy fejlődik a kor. Szóval Nara már ezekbe ismert lesz, de úgy a többiek nem nagyon ismerik ezeket a kutyiket, mert így a modern világot Nara az már jobban fogja ismerni. Szóval, de Nara Samának akkor fog így az a látása is megjelenni, hogy ő nagyon messzire ellát, szóval neki nem kell elutaznia, hanem így kilométerekre el fog látni, és nagyon messzire fogja tudni a hangját is elvinni, szóval nagyon szép hangja van, szóval bármilyen oktávot ki tud énekelni, és nagyon szép hangja van, ahogy mondtam, szóval ahogy énekel, szóval ez a hangja véget is fogják szeretni a rajongók, mert olyan hangja van, hogy fúj, kiráz a hideg tőle, igazából. Szóval igazából olyan, mint a Gatazennek az énekesének a hangja, akkor Haide, lehet, hogy most rosszul mondom a nevét, olyan, amikor szépen énekel, akkor olyan hangja is van, akkor a Linkin Park énekesének, Chester, olyan hangja is van, szóval ilyen az Starshine-ban nincsen neki ellensége, mert ő akkora sztár, hogy igazából senki nem tudja utolérni, mert akkora hangterjedelme van, meg szépen tud énekelni, hogy nincsen párja a világon, és amiket ott közvetít a színpadon, és amilyen produkciókat fog nyújtani a színpadon, és amilyen érzelmeket átad a közönségnek, mert ő soha nem játsza meg magát, ő mindig őszinte és tiszta szívű, szóval a rajongókkal együtt sír, nevet és bármi, szóval ő egy őszinte sztár, szóval soha nem játsza meg magát, és ezért is imádják a rajongói, mert nagyon közel érezhetik magukat majd hozzá. Szóval még a zenekar tagok is, ami majd a ő királyságába fog kiválasztani, azokkal is olyan jó összhang lesz a két gitáros, mert Nara Shoma lesz a harmadik gitáros, de Nara Shoma igazából nem mindig szokott játszani hangszeren koncert közben, inkább úgy énekelni szeret, és elengedi magát közben, az éneklés közben. Akkor ugye a két gitáros meg a dobos négyek közt nagyon jó összhanguk lesz, vagyis nagyon jó működik a banda, és addig folytassák a éneklés, még nem öregennek el, vagyis
még valami nem történik velük, szóval ők még Nara nyugdíjas korában is fogja folytatni az éneklést, mert a rangói imádják. Szóval ha nem tudnak valamit róla, akkor már keresik, hogy mi van vele, vagy még éle, vagy ilyesmi. Mert Nara majd a ő világjába, vagy a királyságába ottan nagyon ilyen remettel életet fog élni Sasamaruval, szóval ott csak annyit fognak tudni a rangok, hogy boldog, meg el van, szóval ő nem tárja ki így a teljes életét a világnak, hanem csak betekintést ad nekik, hogy élek, el vagyok, ezt csinálom, amazt csinálom, de úgy nem szeret, hogy folyton így a kamarák az arcába lesznek. Szóval úgy van vele, hogy mindennek megvan a helye és a rendje. Szóval őt inkább csak koncerteken vagyis a rangok fogják így látni, így a magánéletében nem fog annyira betekintést engedni. Főleg, hogy Sasamaruval lesz, Sasamaru meg megint nem szereti annyira a kamarákat, vagy hogy mondjam, ő se szeretné, hogy a egész nap kamarák vegyék körül. Na visszatérve, ugye, ja és igen, mikor mondtam, hogy Nara majd híres lesz, és a nevét már úgy itt-ott hallani fogják, és de Nara akkor még csak az ő városában lesz híres, de itt-ott fogják hallani így a dalait, vagyis a videóklipjeit, már még akkor fogja kezdeni így a sztár életet, meg így a nevét, de akkor még csak otthon válik úgy híressé, és akkor az otthoni rangói azok mert a rangói azok nem csak emberek, hanem többféle lény rangói van, szóval nem csak emberek. Azok a végtelenség ki fognak tartani Narasoma mellett, mint a többi rangó is. Visszatérve ugye, ha mondtam a második királyt, hogy ugye ő fogja átvenni a városnak a sorsát, akkor ugye mondtam, hogy idősebb Narasoma Nara második uralkodó, és majd folytatom itt a történetet. Akkor ugye Narasoma már nem fog szolgálni a királynál, mert ugye nem a második uralkodóval nem jöttek ki valami jó, akkor sem, amikor az első uralkodó élt, mindig rivalizáltak egymással a második uralkodóval. Szóval akkor fog kezdődni úgymondván Narának a sötét korszaka. Így is meg fogja viselni az a sok halál eset, hogy ilyen fontosabb emberek meg fognak halni. De igen, és előtte még, amikor még nem jön a sötét korszak, akkor fog találkozni a barátnőjével, Lunával, majd róla is teszek ki egy képet, de igazából ő lesz az egyetlen olyan igazi barátnője, mert ő fog segíteni, ott ha megsebesül, akkor ő fogja ápolni, akkor segít neki mindenben, meg ilyesmi, de ugye Lunának a családja sem nézi jó szemmel, hogy Narasomával van, mert mindenki azt hiszi, hogy Narasoma mindenkit a rosszba visz, de nem. Szóval igazából majd elfogják a Lunának a családja a Lunát tiltani Narasomától, úgy mondván. Szóval, de attól függ, sokáig barátok lesznek, hogy nem fognak találkozni, meg sokáig ki fog tartani a barátságuk. Szóval, de akkor, mikor ez fog történni, hogy eltiltsák
Narasolmától Lunát, akkor már pont az a nagyon csúnya sötét korszak fog jönni, de jobb is lesz akkor, úgy gondolja Narasolma is, hogy senki ne álljon vele szóba, vagyis senki inkább ne barátkozzon vele, vagyis senkinek ne kerüljön hozzá közel, mert csak veszélybe fogja sodorni. Akkor ő is úgy lássa, hogy inkább jobb nélküle mindenkinek. Szóval, ahogy kezdődik a sötét korszak Narasolmának, akkor ugye akkor kezd így dolgozni, vagyis pénzt keresni. És ugye egy ilyen eladó, vagyis az egyik barátjánál fog dolgozni, ilyen eladóként, vagy hogy mondván, de előtte fog így majd így az apja elküldeni egy ilyen mesterhez, vagyis egy olyan mesterhez, akkor fogja így tanulni a kung fut, a karatét, meg az ilyen szamurájkodás, meg az ilyen mindenféle ilyen ázsiai harcművészetet, akkor úgy mondom. Majd lesz egy olyan mester, aki ezekhez ért. Szóval akkor fogja így megtanulni még a fegyelmezettséget, mert Nara nem egy fegyelmezett karakter. Maga kicsit a türelmességet, a megértést, meg az ilyen dolgokat. Szóval az így az egyensúlyt, hogy ezek, amik ilyen jó harcos, vagyis vannak képességei, szóval ne haragból, ne így bosszúra használja akkor ezeket, hanem tanuljon meg megbocsátani másnak, vagy hogy mondjam. Szóval a mester akkor így tanítani fogja. És ugye Narának mondtam, hogy több, vagyis a nyelvük nem egy nyelvből áll, hanem több nyelvből áll össze Narasolmának. Szóval akkor több nyelven tud már akkor is beszélni, vagyis érti a másikat, hogy mit mond, de akkor még azért nem minden nyelvet fog úgy érteni, írásilag is, meg beszédileg is, de így érti, csak még nem annyira. Szóval azt is így nagyjából könyvből fogja megtanulni, meg az iskolába, meg igazából a mesterétől az ilyen nyelvekre írását, meg az ilyen akkor fog így hallani így igazából a kancsikról, meg az ilyesmikről. Meg ugye, mit akartam mondani? Narasolma ugye mondtam, hogy majd ő inkább a angolt és a japánt fogja használni. Meg még valamit mondani akartam, de lehet, hogy ezt ide kiírom, mert elfelejtettem. Szóval mindegy, a mestere több mindenre meg fogja tanítani. Szóval, de a mesternél se sokáig fog lenni, vagy hogy mondjam. Mert amikor visszatérve a sötét korszak kezdődik, akkor a király Narasolmától mindenkit el fog távolítani, vagy hogy mondjam, próbál mindenkit így eltávolítani Narától. De visszatérve az iskolába is, ugye hiába egy jó világ volt, akkor a sötét korszak előtt és után, de Narasolmát ott se fogják szeretni az iskolába, csak a tanárok fogják szeretni majd, hogy ilyen jó tanuló, meg egyebek, mert a többiek azok megint ki fogják közösíteni, akkor mindig szegényt leszégyenítik,
Ö, szóval így bántsák úgy mondván, de Narasolmának az iskolában nem is lesz barátja úgy mondván, mert Nara akkor is már ilyen maga, így félrehúzódó, szóval így magába el van, szóval úgy akkor is ilyen visszahúzódó karakter lesz, szóval sokat fog majd úgymondván baj lenni vele az iskolában, mert verekedni, mert ugye mindig kritizálják szegény Narasolmát, és már elege fog kezd lenni. És ugye már mondtam, hogy ugye majd nem lesz már olyan szerény, mikor a sötét korszak megkezdődik, akkor lesz már ilyen jobban szókimondóbb, vagyis úgy mondván, hogy megmondja neki, hogy mi nem tetszik, mi a bajod, meg ilyesmi. És azért mondom, hogy akkor már sok verekedése lesz, de igazából, mivel Narasolmának már így kezd, akkor így lassan így a sok bántástól elmenni így az agya. Szóval lesz olyan esetek is, mikor majdnem megöli a másikat, mert bakattan, akkor már így kezd így az a bakattanás előjönni. De akkor fog majd igazán előjönni a bakattanás, amikor a király majd nagyon kínzani fogja, vagyis úgy mondván, hogy szóval ugye akkor menjünk oda vissza, hogy ott dolgozott a egyik ilyen barátnál, így eladóként, és ugye Narasolma valamiért el fog menni, és vissza fog jönni. Ja igen, végzett a munkával, és el fog menni, és ugye valamiért visszajön Narasolma, de már a király akkor azt a barátot meg fogja ölni, és ugye akkor mindenki oda fog nézőközönség jönni, meg Narasolma már akkor próbálja megmenteni a barátot, de nem fogja tudni, mert akkor még nincsen ilyen kifejlett gyógyító képességei, sajnos. És ugye tiszta vér lesz Narasolma, meg ilyesmi, ahogy ottan próbálja megmenteni a barátot, ugye, és akkor mindenki azt fogja hinni, hogy ő ölte meg, bár Narasolma soha nem ölt egy embert, se állatot, se semmit, csak így neki nem kellett ölnie, mert úgy le tudott az ellenséggel számolni, hogy viszlát. Szóval aki Narával szembenézett, az a halál fia volt, kb. De Narasolma nem szeretett soha ölni, és nem is fog ölni, ott nem muszáj. Szóval Narasolma igazából akkor se ölt, szóval olyan harci képességei voltak, ami egyből az ellenséget így le tudta teríteni, vagy így ártatlanítani. Szóval neki nem kellett ilyen különleges izébizék. Kar nélkül is ugyanúgy le tudta fegyverezni az ellenséget, meg avval is. Azért mondom, hogy mindenféle fegyverhez értett, és így akkor találkozott így a harc során mindenféle démonnal, személyiséggel, szóval ő már nagyon jól tudta ezeket kezelni, és nagyon jól tudta a gyenge pontokat kijátszani, meg ilyesmi. Szóval ő már nagyon értett az ilyen harci bizbaszokhoz. Szóval ott tartottam, hogy akkor nem élt Narasolma. Akkor itt majd folytatom, mert nekem mennem kell majd
nem sokára autóvizsgára, és készülnem is kell, szóval igazából itt befejezném, és majd itt folytatom. A barát Naum megölte, szóval akkor addig is sziasztok! Na, szóval itt vagyok, és remélem jól állítottam be mindent. Ugye tegnap ott hagytam abban a Narasimhánál, hogy a főnököt megölte, de nem ölte meg. És szerettem volna még mondani, Narasimhának az igazi neve az Chan Arista Narasimha, de mindenki esetleg Narasimhának hívja, utána Narának fogja, mert csak azt fogja használni, hogy Nara, mert nem szereti a túl hosszú nevét. Szóval ott akartam mondani, hogy Narasimha ugye külsőleg akartam mondani azt hozzá, hogy ugye nagyon szép, szóval ő a világ legszebb nője, és nagyon ártatlan, vagyis ilyen ártatlan még a külsőhez hozzá tartozik, szóval bárhogy ártatlan tud lenni, de meg ugye homokóra alakja van, és jó fizikumú, szóval látszik, hogy ki van dolgozva a teste, vagyis foglalkozik vele. Akkor ugye erős, de még nem lesz olyan erős, hogy fel tudjon emelni ilyen vonatokat, meg ilyen nagy tárgyakat. Szóval erős, szóval ilyen kicsit kisebb dolgokat tud majd felemelni. És ugye mondtam, hogy ő is majdnem olyan, mint Sesshomaru, külsőleg ilyen tökéletes penge, belsőleg ugye nem tökéletes, szóval hiába, hogy mindenki tökéletesnek lássa, de teli van hibával. Szóval azt akartam mondani, hogy ugye ottan a második király, meg a családban is, régen Narának a családjában mindig a tökéletességre kellett törekedni Narának, és a népnek is, hogyha a második király lesz majd a első király helyett, vagyis veszi át a trón, akkor ott a tökéletességre fog hajtani az a gonosz király, akkor a család is mindig elvárja Narasimhától, hogy tökéletes legyen, és ugyan Narasimha bárhogy csinál mindent, soha nem lesz nekik soha elég jó a családnak, amit csinál, szóval mindig belékötnek, és Nara majd meg fogja unni ezt a tökéletességet, vagy hogy mondjam, hogy mindig meg kell felelni, ugye mindenhol neki, és már a végén ő nem akar tökéletesnek lenni, úgy van vele, hogy fogadja el mindenki úgy, ahogy van. És ugye pont ez a jó, hogy majd Sesshomaru is, vagyis Sesshomaru is a család, vagyis Sesshomaru család majd el fogja fogadni úgy Narát, ahogy van hibával együtt, meg ahogy létezik. De Nara is el fogja őket úgy fogadni, ahogy léteznek, szóval a jót és a rosszat is, szóval. Igen, és Narasimhához még hozzátartozik az is, hogy ugye mondtam, hogy sokszor lesz ilyen halál közeli élménybe, vagy hogy mondjam. És akkor már tudja így vagyis reagálni a sebét, vagy hogy mondják, így gyógyítani saját magát. De sokszor majd az elején még, a sötét korszak elején Luna fog majd úgy segíteni, mert ért az orvosláshoz, és az ilyen nagyobb sebeit azt Nara, vagyis Luna fogja ellátni neki. Szóval Nara akkor is tanul. Szóval nagyon jó megfigyelő karakter, és ugye ő is tudja majd, hogy mit csináljon ott, ha nagyon megsérül. De, meg ugye azt akartam még mondani, és elfelejtettem Narasimhának, mit akartam mondani.
Ja, hogy majd, de inkább, jó, majd ha eszembe jut, akkor ide felírom, mert már nem jut eszembe, mit akartam mondani. Ugye Narának a személyiségéhez még hozzátartozik, ugye mondtam, hogy nagyon bátor, és ravasz karakter, szóval nagyon jó ki tudja menteni magát a bajból. Mondtam, hogy elején még nagyon szerény karakter és visszahúzódó, ahogy kezdődik ez a rossz élete, vagy sötét korszak, hogy mindenki belé köt és bántja és egyebek, akkor már ő ilyen nyers karakter lesz, vagyis belsőleg nyers, hát külsőleg is nyers, de mégis szép. De belsőleg nyers karakter, szóval ő nem a szavak embere, hanem a tettek embere. Szóval, hogy mondjam, szóval Narasoma úgy, ami a szívén, az a száján, szóval ott ha nem tetszik neki valamit, vagy ő nem akar csinálni valamit, akkor megmondja, és azt nem fogja megcsinálni, semmi pénzért és semmiért. Szóval faképnél hagyja az illetőt, igazából. Szóval Narának nem muszáj harcolnia, mert ugye mondtam, hogy nyers és kicsit bunkó karakter. Véletlenül meg szokott sérteni másokat, de nem akar, csak véletlen, mert ahogy mondtam, nem a szavak embere. És nagyon csúnya szája van, szóval nagyon csúnyán tud beszélni. Majd, és még hozzá akartam mondani most jut eszembe a külső megjelenéséhez, hogy ő egy inkább ilyen fiúsabb karakter, Narasoma, szóval a végén lesz ilyen nőies karakter, de úgy fiús is, szóval elején is látszik, hogy ilyen laza ruhákat visel, nem az a nagyon laza ruhákat, de ilyen laza stílusa van, és nem szereti, mondtam, a színes ruhákat, meg az ilyen szoknyákat, meg az ilyesmi. Szóval ő inkább nadrágos, meg ilyen kezes lábas, meg ilyen ilyesmi ruhákat hord. Szóval Narának ilyen laza stílusa van, és ugye majd mikor így kezdődik ez a lázadó korszaka, mert ugye Nara az lázadó, így akkor fog megjelenni az a sötét ruhái, vagy ez a rokkos ruhái és ilyesmik. De csak a ruháin fog látszani, meg úgy a festésén, vagyis ott a festi magát, hogy ilyen rokkos stílusa van, de nem az a durva, mondjuk úgy, megjelenés, vagy így ez rém, de nem annyira. Szóval ő nem szeret így a nagyon kihívó ruhákat, nem szereti mutogatni a melleit és a seggét, bár szeret így, hogy mondjam, félmeztelenkedni, de úgy mondván, hogy így van neki itt egy ilyen kötés, egy ilyen, hogy hívják azokat a kötéseket? Mindegy, az ilyen fehér kötés, tudjátok. Szóval akkor így félmeztelenkedik, akkor szokott, de amúgy meg nem szokott. Szóval visszatérve, és bocsi, közben is szaladgálnak. Szóval folytatom. Azt akartam mondani még, hogy ugye mondtam a lázadó, és a stílusát mondtam, hogy ő ilyen, majd elő fog jönni ez a Rory rokkos, vagy ilyen rokkos ruhája. Igen, még az elején, mikor még úgy mondván, ha sztár akart lenni az elején a történetnek, vagyis sztár lesz, ismert sztár, akkor ugye ilyen kis koncertei lesznek, ilyen ottan lép fel ilyen kis helyeken, szóval ilyen kis koncertei lesznek, meg lesznek videóklippei, de ez ugye nem sokáig fog tartani, ez a sztárság nálam, mert ugye a király az meg fogja akadályozni, hogy ismertté váljon.
Szóval Nara ilyen olyan zenéket fog, vagy olyan képjei lesznek, mert zenéi, hogy ilyen, mint Arakville, vagyis Living Ar, vagy hogy hívják, akkor na mindegy, ide kiírom a neveket, akire gondolok, meg ilyen Chester féle, Linkin Parknak a énekes, a Chester féle ilyen képjei lesznek. Szóval ő ilyen pop rockot fog nyomni, vagy hogy mondjam elsőnek. Szóval még neki nem fog előjönni ez a nagyon durva hörgései, vagy hogy mondjam. Még akkor úgy tud hörögni meg minden akkor is, de úgy még úgy nem fogja érdekelni ez a ilyen zenék. Szóval ugye még azt akartam mondani, hogy pont hogy Sasha Maruval ugye találkoznak kiskorába, vagyis Nara Shoma az egy 2-3 évvel fiatalabb Sasha Marunál, akkor úgy mondom. És akkor ugye amikor találkoznak a vacsin elsőnek, akkor ott valami történik, valami szikra felrobban köztük, ahogy az egymás szemébe így néznek távolról, és az asztal alatt, amikor leesik a villa. Szóval Sasha Maru sokáig fog így rá emlékezni, hogyha nem is majd ott a később fognak találkozni, meg ilyesmi, akkor sokáig fog így a gondolatába járni és emlékezni rá Nara Shomára, de ez fordítva is igaz lesz, hogy Nara Shoma is sokat fog gondolni úgy Sasha Marura. Szóval ilyen első látásra szerelem lesz, vagy én nem tudom, köztük. De ugye még Narának a világába meg fog jelenni egy olyan dolog, hogy mondtam a modern technika, vagyis vissza akarok még térni oda, hogy ugye Nara Shoma majd tud mindenféle, vagy mindenhogy táncolni, vagyis mindenféle táncba járt, azt ugye mondtam, és az nagyon jól be fogja építeni a harcművészetébe is, mert igazából majd később fog nála megjönni ez a pop vonal, mert ő is fog ilyen popzenéket játszani, vagy csinálni, mert ugye Nara Shoma ez egy kíváncsi személyiség, szóval minden szeret kiróbálni, szóval nagyon jól fog táncolni, vagyis így magába szokott táncolni, így közönség előtt, akkor még nem náluk, csak így magába így tanulja a táncot, szóval olyanokat úgy tud táncolni, mint Zendaya, akkor Boa, akkor az a Temi, akkor mint Shakira, nagyon jól fog tudni hastáncolni. Szóval jártas az ilyen mindenféle táncba, és ezt majd később fogja majd használni. De táncolni úgy szeret táncolni, de úgy a 4 fal között fogja ezt csinálni. Akkor ugye mondtam, hogy Nara Shomának akkor inkább harcban lesz így erősebb, vagyis úgy még a képességeit nem nagyon használja. Vannak képességei, de még nem olyan erősek. Szóval mondtam, hogy így messzire lát, meg jó hallása, meg az ilyesmi. Akkor telepatikusan tud valakivel így beszélgetni, akkor már le tudja fagyasztani az időt, vagy megállítani, és így ha megtámadja az ellenség, ő lassan látja, és azonnal tud így reagálni rá. Szóval meg így igazából ilyen mindenféle képessége már akkor elő fog
kezdeni jönni a sötét korszak elején, és ugye mondtam, hogy nagyon jó stratégiailag és harci téren, szóval a nagyon ilyen zűrös bajokba fog keveredni, így ki tudja menteni magát, és tudom, hogy sötét vagyok, és elnézést, lehet, hogy majd felkapcsolom a villant. Szóval úgy mondván, hogy ő ki tudja magyarázni azonnal magát, ha bajba kerül, szóval bárki bármit elhisz neki, mert ugye az ártatlanságát és a szépségét azt ki fogja használni, szóval az ilyen nőies ruciait, úgy mondván, mikor be kell épülni és kémkedni kell, vagy ilyesmi, akkor fogja ezt így kihasználni, szóval nagyon jó, hogy mondják, kém, akkor úgy mondom, hogy kém. És ugye most akartam mondani még a Narasoma ugye a modern világról, hogy ő már ott náluk megjelenik az ilyen különféle állatok meglovaglása, akkor a kocsik, meg az ilyen, itt van egy pók, nem tudom, hogy jött rám, akkor ilyen bicikli, motor, ilyen különféle járművek, ugyanakkor használnak ilyen régi cuccokat, szóval ilyen lovas szekeret, meg ilyen állatokkal való dolgokat is használnak, amit is húzni, vonni kell, ott a termékeket termelnek, meg ilyesmi. Szóval ott már így a modern világ úgy megjelenik az ő világába, csak Nara az jobban ért az ilyen mindenféle modern dologhoz. Szóval... Ja, és mondjuk úgy, hogy Nara van, ugye Naránál van templom is a világokban, vagy ottan szoktak így imádkozni. De Narasoma ugye ő pogán, szóval nem hisz az ilyen istenféle dolgokba és a világféle dolgokba. Szóval Nara az úgy nem jár templomba, nem muszáj. Beszokott néha menni, futni, néha szokott beszélgetni Istennel, de úgy nem hisz az ilyen dologba. Ismeri persze a Bibliát, meg az ilyesmiket, az ilyen isteni való dolgokat, meg a pokol való dolgokat, de nem foglalkozik vele, szóval ilyen pogán, semmilyen vallás úgy nem tartozik vele. Szóval, de Narasomának ott a templom mellett pont észre fogja venni, hogy van egy ilyen szobor, ami valamiért így hasonlít rá a szobor, vagyis hasonlóság van köztük a szoborral, mert ugye majd a többiek valahogy megérzik a nép, vagy ilyesmi. A nép igen, hogy ő majd ez felszabadító lesz a városba, vagyis ő majd fel fogja szabadítani a zsarnokság előtt, ez igen, a saját városát, meg ő egy nagyon hős legenda lesz, szóval hősies legenda lesz Narasoma, szóval Narasoma még nem fogja tudni, hogy ez miért van ott az a szobor, csak lássa, hogy valamilyen hasonlóság van köztük a szoborral, de még ő nem igazán fogja fel akkor, hogy tényleg ilyen hősies legenda lesz majd a végén, hogy az emberek így bíznak benne, meg ilyesmi. Szóval Nara igen majd, és Narának mikor jön a sötét korszaka, szóval akkor majd úgy ki fog alakulni neki egy ilyen negatív énje, vagyis ilyen kettős személyisége lesz, szóval egy ilyen rossz énje, de az majd szép lassan, mert ugye
Csak felcsapom a villant, egy pillanat. Mert ugye Narasom, amikor kezdődik a korszak, vagyis a második király lesz, akkor Narasom ugye, hogy őre fogják hogy megölte a saját főnökét, rá fogják fogni, és ugye ő véres lesz meg minden, szóval a király rá fogja fogni, de is el is fogják utána vinni, megkorbácsolni ott a közönség előtt, csúnyán. Ugye akkor még Luna az ugye még nem lesz eltiltva tőle, még akkor pont ő fogja majd a sebeit ápolni, Luna. Szóval akkor már Narasomának elkezd ez a negatív vénye megszületni, vagyis úgy mondván, hogy akkor ez a sok haláleset majd így nagyon meg fogja viselni, és ugye a király az elég erősen terrorizálni fogja a népet, őt is és a családot is. Szóval igazából mikor az a korszak lesz, a sötét korszak elején, pont akkor a család is így, hogy mondjam, akkor ott már el fognak kezdődni a bajok, szóval, de már testvére akkor úgy mondván, hogy ő is nem is foglalkozik Narasomával semennyire, szóval beszélnek, de testvére ez nem mindig van otthon, mert ő is csinálja a küldetéseket, szóval sok küldetésbe vesz részt. Akkor ugye a anyja és az apja akkor így folyamatosan veszekednek, ugye Narasoma véget, meg ugye a király, hogy terrorizálja őket, és nem tudnak mit tenni, sakba tartja őket, a családot. Narasomát is megpróbálja sakba tartani és terrorizálni, de Nara nem hagyja magát egy könnyen, senkinek és semminek. Szóval úgy mondván, hogy ő elég csúnyán ki fogja játszani a királyt, és mondjuk úgy verni és baszni. Szóval mindig ki fogja játszani a királyt, szóval Narasoma az nehéz eset. Szóval akkor azt mondtam, hogy kezdődnek a bajok. Szóval Narasoma utána a korbácsolás után mondtam, hogy igazából hazaengedi a király. Szégyen, ugye végigmegy a utcán, szégyen szemre, de akkor se törik meg, mikor megkorbácsolják, vagy mit csinálnak vele, hanem ezeket így pont így megérzi, hogy mit csinál vele a király. Szóval Nara soha nem fog így megtörni, meg ilyesmi. Jó, amikor magában van, akkor persze, hogy sír, meg fáj neki ez a dolog, amit csinálnak vele, de amúgy meg úgy nem mutassa ki az ilyen érzéseit, szóval úgy elfolytja őket, vagy mit csinál, hogy ne legyen sebezhető. Szóval igen, szóval akkor igazából a király utána van egy ilyen gyakorló pályájuk, vagy micsoda, és a király az minden nap úgy fogja kínozni, hogy azon a pályán, ameddig el nem fárad, vagy ki nem merül, addig végig kell 100-szor menni azon a pályán. Szóval ilyen különféle pályákon kell neki 12 órában mindig ott ugrabugrálni. Akkor Narasoma ugye el fogják vinni ilyen stadion, a király ilyen stadionba el fogja vinni, vagyis úgy mondván, hogy ilyen mindenféle lénnyel a közönség előtt harcolnia kell,
halálig. Szóval Narasoma azt mondtam, hogy ugye ki tudja menteni magát. Nagyon szépen ott egy zűrös bajba kerül, úgy beszédileg is, meg úgy harc terén is, szóval nagyon jó hazudozó, akkor úgy mondom. Nem bukik le soha, csak aki nagyon ismeri. Mert néha el szokta így nevetni magát, meg mosolyogni, mikor hazudik, de az nagyon ritka, amikor lebukik. Akkor jön a B-terv, akkor a menekülés van. De Narasoma ugye, mivel ilyen különféle házak vannak, így szeret azon közlekedni, vagyis így ugrabugrálni, meg ilyesmi. Szóval ő így közlekedik, mert pont így belássa az egész várost, így a házakon, mi történik. Szóval Narasoma az igazából gyalog fog járni, hiába van neki, vagyis Narasomának nem lesz ilyen biciklije, motorja, autója, meg ilyen állata, mint tud repülni, meg ilyesmi. Mert úgyis Nara már akkor úgy lesz neki szárnya, meg ilyesmi, szóval ő magától is tud repülni, de igazából gyalog közlekedik, meg a tetőkön. Szóval néha még éjszakánként szeret is kiülni, meg így nézni így a holdat, meg a csillagokat, kifeküdni. Mivel mondtam, hogy otthon nem szeret lenni, szóval vagy a városba tölti az egész, nem az egész napját, de ott tölti majdnem a napjait, vagy a mezőn, ott az állatokkal, és Narasoma ugye, akkor már érteni fog az állatok nyelvén, minden állat nyelvén, akkor meg még ugye ott abba a barlang. Szóval visszatérve, még abba a barlangba töltött a ház alatt a napjait, szóval akkor így igazából azt fog tanulja az ilyen különféle varázslatokat, akkor ez ilyen művészeteket, mert ugye a mester azt tanítani fogja, de nem sokáig, szóval akkor már saját maga fogja tanítani, vagy tanulni az ilyen varázslatokat, a különféle harcművészeteket a könyvektől, szóval fejleszti tovább, amit tanított neki a mester, meg amit tanult, akkor fognak így a dalai születni, mindenféle ilyen dala, meg akkor rajzolni fog sokat, akkor táncolni fog sokat, akkor az ilyen mindenféle dologgal szeret így bíbelődni, meg így a hangszereket tanulmányozza, vagyis tanult rajta játszani. Szóval igazából Narasoma az igen, azt mondtam, hogy ugye így szokott lenni, de Narasoma ugye, mikor az ilyen lesz, hogy a király nagyon terrorizálja, szóval így ilyen stadionokba küldi harcolni, meg ilyen pályákon még ameddig ki nem fulladásig, meg halálig fogja kínzani. Szóval egy párszor harcolni fog a királlyal, meg ilyesmi. Mert a király is nem ember, hanem ő is egy démon. Szóval, de a király az erősebb, sokkal, vagyis egy kicsit erősebb Narasománál, szóval Narasoma nem tudja legyőzni, mindig megveri. Mert még annyira vagyis így harcilag ő okosabb és jobb és gyorsabb, mert Narának akkor már megjelenik az a gyorsasága. Ugye, és ugye Narasoma ugye mindenféle ilyen gént és ilyen erőt, vagyis varázslatokat be tud olvasztani magába, vagyis a szervezeteibe olvassza, és az ő is tudja használni, meg az ellenségre visszafordítani.
Szóval azért mondom, hogy gyorsan fog fejlődni. Szóval így be tudja magának így építeni a gének, a mindenféle ilyen gént, akkor a különféle varázslatokat. Narasóma, de ez így folyamatosan, szóval ez így azonnal kap egy ilyen sérülést, vagy új ilyen gént, vagyis megkarmolják, megharapják, megkarmolásszák, meg ilyesmiket csinálnak vele, akkor azt ő már azonnal bekódolja magának. Szóval olyan, mint a számítógép, meg az ellenségnek így azonnal így hogy mondjam, így lássa, hogy így a harcművészetést, vagyis így Narasóma az inkább, hogy mondjam, agyra fog menni és szívre támadásilag, maga a lágy részekre, mert ugye ő tanul anatómiát, meg ilyesmi, mindenféle lényről, és ugye ezt nagyon jól ki fogja tudni használni. Szóval neki nem kell majd megölni tudni a lényt, vagyis akivel harcol, hanem azonnal le tudja így bénítani, vagy mit csinálni. Bár Nara az igen hozzátartozik még a személyiségéhez, hogy ugye szétszórt, és béna néha nem mindig van toppon, szóval bénácska. Szóval szoktak tudni, hogy ilyen kisebb balesetek, mikor gyakorol, vagy valami, hogy megvágja magát. Így vicsaklik így a lába, meg ilyesmi, szóval ilyen kisebb balesetek szoktak vele történni. De attól függ, hogy nem egy ilyen van mindig toppon ember, vagyis kicsit szétszórt, de azonnal hogy mondjam, harcokra, vagyis ilyen mikor harc van, vagy akció van, akkor nagyon komoly ember és félelmetes, meg mikor oda kell valamit mondani másnak. Szóval Narának igen, azért mondtam, hogy ilyen nehéz eset karakter, vagy hogy mondjam. Szóval neki van vér a puszájába, vagy hogy mondjam. Szóval Narasóma ugye nem kell azt mondom ölnie neki, meg ilyesmi, mert azonnal le tudja úgy bénítani így a kar nélkül az ellenséget, hogy nem kell neki megölnie. Szóval igen, nem is fog ölni, még addig nem fog ölni, még nem muszáj neki, vagyis ezt úgy mondván, hogy mikor terrorizálják ugye a király, a nép, mert a népet, vagyis a király fogja a népet terrorizálni, vagy terrorizálják Narát, szóval megdobálják kővel, akkor sokszor meg akarják így ölni, meg megverik. Szóval ilyen nagyon csúnya dolgokat fognak vele csinálni a nép. Még azt a szobort is, amit mondtam, hogy felépítenek direkt neki, hogy majd tudják, hogy hősi legenda lesz, akkor azt a király azt le fogja rombolni, ezt a szobrot. És Narasóma így ettől a sok mindentől, hogy az állandóan a család is ugye terrorizálni fogja, mert azt is sakba tartja a király a családdal, tehát ha nem csinálnak valamit a nép meg a család Narasómával, vagyis úgy mondva nem csinálja meg senki a király parancsát, akkor az igazából halál büntetést kap. Szóval a család is nagy sakba fogja tartani a király, és ugye az apja ugye amiért mindig rossz és bajt okoz mindenkinek, majd Narasóma.
Szóval sokszor meg is fogja verni. Szóval, Csapó 2. Szóval ott tartottam a történetbe, hogy az apja sokszor meg fogja verni, ugye, amiért rossz dolgokat fog csinálni, és ugye Narának pont, hogy ilyen rossz dolgok fognak vele történni, szóval a jó dolgoknak a rossz oldalát is meg fogja látni. Szóval a jó világnak, amiben ő élt, annak a rossz oldalát is tapasztalni fogja. Szóval Narashoma az úgy mondván, hogy neki egy ilyen emeletes házuk van, és fent lakik a második szinten testvérével, vagyis ott van külön szobájuk. Narashomának soha nem volt, vagyis a testvére, Elina, én úgy nevezem, ő mindent megkapott, amit akart, ugye az apjától, meg az anyjától. Narashoma az úgy soha nem kapott meg semmit, amit ő akart. Kapott dolgokat, de nem annyira volt elkényeztetve, mint a idősebb testvére, úgy mondván. Szóval Naranak nem volt igazából nagyon gyerekkora, szóval neki nem voltak ilyen Barbie babái, ilyesmi. Szóval ő mivel korán kezdett el így, vagyis korán kezdte így a szolgálatot így a király mellett harcba, és sztárként is, így neki nem volt ilyen gyerekkora, vagyis ilyen gyerekkori játékai, de nem is kapott nagyon semmit a családjától, vagyis úgy mondván, hogy ő nem volt annyira elkényeztetve, mint a testvére. Szóval visszatérve, Narashoma, ugye mondtam, hogy verte az apja, és sokat veszekszik majd az apjával is, meg a családdal is, mikor a sötét korszak jön, mikor bajt okoz, sok bajt okoz. És ugye, mivel a király az állandóan bántalmazza Narát, vagyis olyan küldetésekbe is részt kell vennie, amiben ő nem akar, de mindegy, valahogy így abból is ki fogja így magyarázni magát, meg így ki fogja játszani a királyt akkor is, hogyha ilyen nagyon rossz küldetéseket fog rábízni, hogy ő jön, gyerekeket, meg ilyesmi. Szóval ilyen, meg ilyen Dogbound Darkban, meg ilyen gyilkosokkal, meg ilyesmikkel álljon össze. Szóval ilyen nagyon csúnya, hogy mondjam, küldetésekbe kell majd részt vennie, és rá fog bízni a király, de direkt kibaszásból, hogy még ebben is tudja terrorizálni Narát, de Nara az mondtam, hogy okos, és nagyon mindig ki fogja játszani a királyt, úgyhogy nem is tudja, vagyis hogyha, mivel sunyi karakter, úgy mondva Nara, és ugye később fognak ezek kiderülni, mikor átveri a királyt, hogy megölte azt a személyt, de mégse ölte meg. Szóval Narashoma így igazából így, hogy mondjam, így eltakarítsa maga után a dolgokat, vagy így a mindent, de így nagyon ügyesen fogja így kijátszani a királyt, hogy megölte, de mégse ölte meg azt a személyt, meg megcsinálta azt a dolgot, de mégse csinálta meg azt a dolgot. Szóval Nara az ilyen, ugye arra fog majd kényszerülni, hogy ugye nem is lesz nagyon otthon, mert ugye vagy a gyakorló pályán lesz sokat, vagy mindig be lesz csukva, mert ugye sok gondot fog okozni, Kalibát, vagy az utcán fog élni igazából,
vagy mindig a Kolosseumban van, vagy hogy mondjam, mindig harcol. De Narasoma ugye azért ott is van így 8., meg így 10., meg ilyen osztályok. Szóval náluk is van iskola, úgy mondván. Szóval befejezi Narasoma az iskolát, igaz, hogy nehezen, de befejezi, szóval az igazgatót is az igazgatóval se lesz jó, meg a többiekkel, ahogy mondtam, sok verekedése lesz, meg veszekedése, de mivel megegyeznek a igazgatóval valahogy, hogy Nara fogja vissza magát, bár igen, az sokszor majd beleszívva az apja vagy a anyja a igazgatóiba, de valahogy mégis mindegy, Nara, hogy mondjam, Nara csúnyán sabba fogja tartani az igazgatót, vagyis nem fogja bántani, csak mondja, hogy ha még akarja az iskolát, meg az igazgatói helyet, hogy akkor egyezünk meg abba, hogy engedjen tovább, vagyis hadd fejezzem be az iskolát. Mert ha nem, akkor elpusztítja az iskolát. Szóval ilyen kicsikét már ő is ottan mondjuk úgy előjön ez a terrorizálása. Szóval igen, Nara befejezi az iskolát ugye, akkor lesz az, hogy Narasoma az ugye, akkor lesz az, hogy különféle munkákat kell neki elvállalnia, küldetéseket, mindig a Kolosseumban lesz, a harcterem, vagy ez gyakorlópályán és a börtönbe, de Nara ugye majd lesz már olyan képessége, hogy ugye Narasoma, vagyis mondtam, hogy nem fog ölni, még a királyt meg nem öli elsőnek, majd meg fogja ölni a királyt, de az még később lesz, mikor már betelik nála a pohár teljesen. És ugye Nara, mivel sok gond lesz otthon, így akkor fog az a magati bírja megszületni, és akkor fog Nara így süllyedni lefele, vagyis így az úton így lefele menni, akkor fogja így éheztetni magát, vágdosni magát, meg így kínzani magát, hogy mivel neki ugye erősnek látszik, vagyis kívülről kőszíve van és erősnek látszik, szóval olyan, mint a főnix madár, ha senki nem lássa, akkor kívülről olyan gyenge, vagyis nem gyenge, hanem ilyen érzései vannak, szóval van szíve, szóval a sorsán viseli vagyis a népnek és a családnak és mindenkinek a sorsán viseli a sorsát, vagy valami ilyesmi. De amúgy még nagyon ilyen ridegnek és kadetlennek fog látszani, és mondtam, hogy nagyon nyers karakter Narasoma kívülről. És ugye mondtam, hogy ja igen, azt akartam mondani, hogy ugye börtönbe csukják meg mindent, de Narasoma ugye nagyon jó ki tud majd szökni a börtönből is, mert lesz olyan képessége, hogy át tud menni így vagyis láthatatlan tud lenni, és falakon így át tud menni, de az majd kicsit később lesz. Egyelőre láthatatlan tud lenni, akkor ilyen kisebb, nagyobb, tudja váltani így a méretét, meg ilyen összetudja így a külsejét, meg így a csontját, meg az ilyesmiét, szóval így, hogy mondjam, így ilyen lapnyira össze tud menni, vagyis ilyen nagyon vékony tud lenni, úgy mondván. Meg akkor már előjönnek ezek az erős karmai, amit mondtam,
Szóval igazából a karmai az mindent átvág, ami létezik, de akkor még nem tud mérget kibocsájtani, vagy mit csinálni. Csak így karmaival így tud vágni, meg így ilyesmi. Szóval mindig megszökik a börtönből, szóval nem lehet Narát bezárni, mert azonnal megszökik. Szóval igen, a királlyal az jó el lesz, vagyis el fognak rivalizálni. Akkor ugye Narashoma, ugye mondtam, hogy a családfába ugye rokoni kapcsolat lesz a Sasamaru család közt és az ő családja közt, szóval mondjuk úgy, hogy a Inuta no és az ő apja levelezgetnek, de ugye amikor jön ez a sötét korszak, akkor ez teljesen meg fog szűnni, szóval a Sasamaru család és Inuta no, vagyis beleértve Inuta no, az ő nem fog tudni, hogy mi történik amott a másik földön. És ugye, mivel gondol Sasamaru Narára, vagyis eszébe jut, így azért Sasamarunak is így néha eszébe jut Nara, hogy mi van vele, meg ilyesmi. De hogy mondjam, szóval ez a levelezgetés megszűnik, szóval semmit nem fog tudni a Sasamaru család a másik földről, hogy ott mi fog zajlani, ugye. Szóval Nara az végül arra fog kényszerülni, hogy ugye nem lesz, vagyis nem fognak neki pénzt adni a saját családja, meg szóval neki kell megkeresni a bevételét is, hogy egyen meg ilyesmi, szóval sokszor lesz olyan, hogy Narashoma szegény éhezni fog, meg ilyesmi. Szóval azért mondom, hogy Narashoma az, mikor oda fog kerülni a Sasamaru családhoz, akkor elég rossz állapotban lesz. Szóval igazából Narashoma arra fog kényszerülni, hogy a saját családjától is lopjon ételt, meg ilyesmi, szóval akkor, mert előtte, mikor a király így nagyon izélni fogja, így terrorizálni, vagy mit csinálni, akkor, mert ugye a királyat majd feleségül is akarja venni, vagyis majd erőltetni fogja, hogy menjen hozzá a feleségül, meg ilyesmi, mert a király az vonzódik hozzá, meg szerelmegy belé, csak a király az nagyon gonosz király, és máshogy akarja ezt Narának erőltetni. Szóval Narashoma az esküvőről meg fog lépni, és nem fog hozzá menni a királyhoz, semmi pénzért. Szóval igazából, hogy mondjam, ilyen, meg olyan dolgokra, hogy ilyen szexuális dolgokra a király az nem bírja kényszeríteni Narát, mert Nara ilyeneket nem fog megcsinálni. Hiába kéri tőle a király, megpróbálja megerőszakolni szépen mondván, meg ilyesmi. Történések is történnek vele, de senki nem bírja, meg nem fogja, mert ő ügyes is, mondtam, nagyon jó ki fogja az ilyeneket játszani, és már tudja, vagyis így kívülről, mert ő látni fogja, hogy kinek az arulája, vagy ilyesmije rossz. Szóval Nara ugye az barátságos, és az eleinte, mikor jó korszak jön, vagyis jó korszak van, akkor mindenki vagy lapacsizik, szavaz haver, meg így úgy, de utána ugye, hogy többször átverik a fejét és becsapják, így utána már nem lesz annyira barátságos, vagyis így nagyon meggondolja, hogy kivel barátkozzon és bízzon. Szóval már nem lesz ilyen nagyon barátságos mindenkivel, vagyis így elfogadó. Szóval azt akartam mondani, hogy igen, Narát
Nara szóval arra fog kényszerülni, hogy már mikor ilyen nagyon durva korszak lesz, akkor ugye, hogy igazából lopjon másoktól, és a saját családjától is lopjon, mert a saját családja már semmit nem adhat neki, kaját se pénzt, szóval aki Narával beszél, vagy szóval, az a király megöli. Szóval Nara az teljesen egymagára fog maradni, és szóval teljesen így egymagára lesz utalva és maradni. Szóval mondtam, hogy azért lesznek ilyenek, hogy több hónapig éhezik. Szóval majd neki kell vadásznia, meg így lopnia, meg pénzt keresnie, meg ilyesmi. Szóval vágdossa magát, meg éhezteti, meg ilyesmi dolgok, szóval depressziós lesz, nagyon megviseli ezek a dolgok. De ugye ez nem fog látszani kívülről, mikor így közösségben van, hanem inkább mikor egymaga van, szóval magánban van, szóval magányos. Szóval azt akartam mondani, hogy amikor elkezdődnek ezek előtte a nagyon ilyen drasztikus királyi bántalmazások, akkor ugye a apja se veri akkor még annyira, mert akkor még csak veszekednek mindenen, és csak úgy akkor is veri ezek apja, de már akkor annyira még nem fogja. Akkor Narának akkor fog előjönni az ilyen képességei, vagyis ugye azt hallja, hogy minden este veszekednek a szülei, szóval Nara az nem fog tudni aludni, rémálmai lesznek, szóval nem fog merni aludni, akkor úgy mondom. Szóval Nara Sholma így akkor fogja látni így a különféle lelkeket, halottakat, meg az ilyesmiket, szóval az ilyen félelmetes dolgokat fog látni, vagyis ilyen horrorisztikus dolgokat, szóval így lássa az ilyen holtakat, meg az ilyen különféle lelkeket, és ugye azért is nem fog aludni, mert fél tőlük, mert nem érti, hogy ez miért fog jönni, vagy miért lássa őket, vagyis mit akarnak tőle. Nem bántsák igazából azok a lelkek, csak segítséget kérnek tőle. De Nara még akkor sajnos nem érti őket, meg nem tud velük beszélgetni. Meg ugye nagyon rossz a lelki állapota, szóval így Nara Sholma így nem fog aludni éjszakánként, szóval éjszaka is mindig fönn lesz. Szóval nagyon ritkán alszik, mert ott aludni, mert akkor meg előjönnek ezek a rossz dolgok neki. Szóval igen, Nara Sholma az, de inkább hívjuk Narának, mert már annyiszor fogom ezt mondani. Szóval Nara az úgy utána, mikor már ez lesz, hogy nagyon veri a apja, vagyis a király parancsára, hogy na, ott is betelik a pohár, hogy szóval Nara még amikor a király ér, a rossz király, és ugye mondom, hogy lop saját családjától, mert ugye nemes család, szóval tudja az illemet, meg az ilyesmi, meg tiszteletteljes mindenkivel, de néha ő is rá fog kényszerülni ilyen csúnya dolgokra, hogy tegye meg. Szóval utána igazából de ilyen különféle munkájai lesznek, akkor ugye pénzért fog dolgozni ilyen küldetéseket, akkor lesz ilyen, mivel jó táncol, meg ilyesmi, szóval lesz ilyen, hogy ilyen striptease táncosként is fog dolgozni Nara Sholma, de csak táncol, szóval ilyen
hogy mondjam, ilyen pasikkal lefeküdni, meg vetközni, nekik így nem fog, ő csak táncol. Neki az is elég, mert szóval Narasóma ugye annyira szép, hogy a pasik az mindig magának akarják tudni, vagyis mindig magának akarják tudni, szóval Narasóma nagyon jól fog tudni flörtölni mással. Azért mondom, hogy már ugye Sasamaru már akkor lássa, azért fog pont beleszeretni, mikor elsőnek találkoznak, hogy különleges karakter, vagyis igazából különleges személyisége van. És tényleg Nara különleges. Mert ugye ő a sárkány évében fog születni. De Narának a horoszkópban, vagyis ott a horoszkópja kos lenne, szóval a kos jellemzők azok igazak rá, hogy makacs meg ilyesmi, szóval nem kér segítséget, mert büszke karakter, szóval mindent maga próbál megoldani, mert elég cikinek érzi, ott a mástól segítséget kell kérnie, szóval igen. Szóval próbál mindent megoldani, de ugye ez neki sok lesz, ez a mindenség, és ezért fog elvinni. Szóval akkor már úgy a negatív énje, vagyis a másik énje már akkor kifejlődik, és ugye mondtam, hogy táncolni fog, tiptizelni, és ugyan lesz ilyen küldetése is. Szóval Narának elég a tánca, meg mondtam, hogy a szépségét azt szereti használni, maga az áldatlanságát, meg jól tud flörtölni a pasikkal, szóval neki ez elég és kész. Szóval ilyen különféle küldetése lesz. Szóval itt valami jött, kösz. Nem, mindjárt megyek. Szóval megyek és majd ezt tovább folytatom. Szóval Narasóma az... Ezt akartam mondani? Szóval... ja igen, mivel lop és ezt mondtam, szóval ő utca gyerek lesz, szóval már el fog költözni otthonról, el fog menni otthonról, meg ilyesmi, mert már nem fogja jól érezni magát, meg már annyira sötét korszak van, hogy ugye jobb lesz, vagyis úgy érzi, hogy mindenkinek jobb nélkül lesz, szóval remete életet fog élni, szóval nagyon jó lopakodó lesz, szóval mindenkit próbál megvédeni a királytól, és mindenkit így ellök magától, hogy jobb nekem nélkületek, de szóval Narának nem lesznek barátai, szóval igazából ő meg fog bolondulni, és pszichopata lesz, és dühlis lesz, szóval igazából a halottak, akiket lát lelkeket, avval tudna beszélni, de őket nem érti és fél tőlük. Luna az ugye el lesz tiltva tőle már ekkor, és ugye a családja se nézi jó szemmel, és a családja fogja majd eltiltani Lunát Narától, hogy ez a jobb, hogyha nem mész a közelébe, mert ez csak bajt hoz ránk és rosszat. Bár ugye Luna az ellenkezik, mert ő fogja legjobban ismerni Narát, de azért még, de igazából Nara fogja elmondani neki, hogy vagyis nem fogja elmondani neki, de említeni fogja majd, mikor sokat náluk lesz Nara, vagyis Lunáéknál lesz Nara, hogy bajt fog érezni, szóval jobb, ha nem fogunk egy ideig találkozni, meg ilyesmi, és ez így is lesz, mert amit Nara érez és megjósol, mert félig meddig ő már lássa a jövőt, és szóval lássa az ilyen jövőt, megálmodja, vagy hogy mondja. Szóval érzi, hogy baj lesz, akkor úgy mondom, mert ő megérzi, hogy ha valami baj lesz, vagy hogyha jól történik.
Szóval igazából akkor már eltiltja az apja, vagyis Lunának az apja Lunát Narától, és akkor itt teljesen egymaga marad, szóval igazából azért mondom, hogy utcagyerek lesz, szóval az utcán fog élni, akkor saját maga fogja megkeresni a pénzt, de ugye nagyon keveset fog keresni, szóval igazából mit akartam mondani? Igazából majd meg akkor már cigizni fog, inni, meg ilyesmiket csinálni, szóval ilyen nagyon csúnya dolgokat csinál magával. Szóval igen, előszeretettel fogják, még nem fogja, vagyis még nem fog ilyen bujka életmódot élni, elkapni sokszor, vagyis mindenki szereti lavadászni és elkapni, de Narát az nehéz, szóval nagyon ritkán sikerül valakinek, de akkor is gyorsan meglép, vagyis meg tud szökni tőle. Szóval igen, szóval Nara már akkor pont mikor ilyesmi dolgokat csinál, a rossz dolgokat, és lecsúszik, akkor már ugye mondtam, hogy utcagyerek lesz, szóval itt erre a város fele, vagyis úgy messze a várostól lesz egy ilyen elhagyatott épület, ahová beköltözik, és ott fog lakni, és onnét nézi a kinti világot. Szóval akkor megy ki, ott a nagyon muszáj, vagy ott a vadásznia kell, vagy valami ilyesmit kell csinálnia, és akkor fog ugye valamit ennie kell, meg ilyesmi. Szóval már látott akkor is vért, meg küldetések során is látott vért, meg ilyesmit, de akkor úgy még csak állatokat fog ölni, vagyis ugye mivel ugye persze el fogják kapni a lopása véget, bár ügyesen lop, de azért elkapják, meg ő nem szeret lopni másoktól, mert mindig megbecsüli, ami van neki, vagy amit kap. Ugye mástól. Szóval ott tartottam, hogy ugye Nara az vagyis az saját, amit kap mástól, meg ilyesmi, azt nagyon becsüli. Szóval, mert ő nem kapott ilyen sok mindent, mint a testvére Luna, mindent megkapott volna, mint Luna, ő nem kapott meg így mindent, szóval amit kap mástól és segít neki, vagy szívességet tesz neki, az ugye megbecsüli és segít ő is neki, másnak, szóval ő azért nem szeret lopni, mert így az értékének így kiesik, vagyis az értékrendjének ez nem felel meg, ez a viselkedés, de sajnos rá fog kényszerülni erre, hogy lopjon, vagy mit csináljon, és állatokat öljön, mert nem szeret állatokat ölni, meg amúgy se szeret ölni, de sajnos ilyenekre rá fog kényszerülni. Szóval igaz, hogy nemes, vagyis nemes családból jött, és tudja az illemszabályokat, meg az ilyesmiket, de Narasolma ugye ez így teljesen, mikor utcára fog kerülni, és abba az elhagyatott házba fog lakni, és ilyesmi, akkor az így teljesen kibukik az illemek, vagyis az illemszabályai. Szóval teljesen így elfelejt őket és minden mást, mert ugye, ahogy mondtam, hogy Nara nagyon rossz állapotban lesz, szóval ki is próbálja egyszer a dolgot, iszik, akkor cigizik, akkor bántsa magát, meg ilyesmi dolgok. És ugye örökké bántani fogják, ahogy mondtam, szóval nagyon meg fogják szenvedtetni a szegényt, a király is, meg a nép is, meg a családja is. Szóval a családjával igazából, mikor
az abba ott fog lakni, abban az elhagyatott házba, meg az utcára fog kerülni, akkor ő teljesen megszakad az a kapcsolat velük is. Szóval néha így sutyiba hazajár így cuccokért, meg ilyesmi, de nem találkozik velük. Szóval igazából ennyire el fog mérgesedni ez a helyzet, hogy ugye Narának majd abba a Tiptizbájban lesz pár barátja, de azok is rossz hatással lesznek rá. Szóval azokkal is nem sokáig lesznek barátok. Két fiú meg csaj, ő is ilyen stílusú, ilyen rock stílusúak, mint ők. Mert ugye Nara azt mondtam, hogy tud vezetni mindent, bár ő igazából gyalog jár, meg a házakon bugrál és úgy közlekedik, de akkor így pont kocsit is, vagyis lesz egy ilyen pálya, egy ilyen rally pálya, ahol így kocsikkal lehet rallizni, meg ilyesmi. Szóval Nara akkor így már az ilyen dolgokba, vagyis így már akkor elkezd tanulni vezetni kocsit, vagyis tud vezetni ilyen dolgokat, de akkor így kocsit fog vezetni, akkor motorot, meg amit így el tudtuk képzelni, repülőgépet, meg ilyesmi dolgokat, meg biciklizni is tud, meg. Szóval én mindenféle dolgokhoz fog érteni. Akkor, meg előtte is, mert előtte, mikor sokat kell neki harcolnia, akkor ő fogja csinálni, vagyis lesz egy ilyen raktára. Szóval ő fogja csinálni a saját kardjait és páncéljait, amit ugye gyorsan tönkre vág, mert akkor még nem tudja így olyan erősen megcsinálni, hogy sokáig kitartson, de ő fogja csinálni ezeket. Szóval már úgy akkor ért az ilyen fegyverekhez és gyártásához, mindenféléhez. Szóval igazából, hogy mondjam, hát bárhogy szabdalhassák, meg bármit csinálhatnak velem, már akkor is így ott meglövik, megvágják, átszúrnak valamit rajta. Nem azt mondom, hogy nem hal meg, vagyis de mivel erős szervezete van, így csak legyengült tőle, meg ilyesmit, de úgy ott a golyót, bármilyen golyóval eltalálják, az lehet, hogy atomfegyver, vagy ilyen bármi komoly fegyver, vagy bármi, akkor az így kiköpi így a szervezete, vagyis így a golyókat így kiköpi, nem lesz semmi baja tőle. Szóval sérthetetlen marad így a kb. A testje. De sajnos meg fog látszani neki a ilyen hegek, meg az ilyesmi. A sérüléseknek sajnos. De ugye a legtöbbet, ugye az arcát védi meg itten, szóval arcát védi meg az ilyesmi, szóval inkább így a kezein fognak ezek meglátszani, ezek a sérülések, meg a lábain. Szóval Narasorban belemehet lávába, tűzbe, bármilyen folyadékben, nem lesz semmi baja tőle. Még akkor csak legyengül tőle nagyon. Szóval, de ez még ilyen események majd későn fognak vele történni, hogy milyen harcokba belekeveredik. Szóval ugye a sötét korszaknál tartunk, amikor már ott van abban elhagyott lakásban, és ugye lassan már nyugtatókon él, mert már annyira megzavarodik, de ez akkor látszik, mikor magában van, szóval ilyesmi. De akkor már erősen dominál a negatív énje, vagy a rossz énje, és ugye Narának be fog tolni majd a pohár, hogy
hogy mindenki piszkálja és bántsa. És ilyen... Ja, és Nara ugye mondtam, hogy minden harcművészetbe ért, hogy karate, kung fu, ninja, box, akkor szamuráj, akkor katonának is be fog állni, akkor katonáskodok is, szóval ilyen különféle harcszerepekre is részt fog venni, meg küldeni fogják. De még akkor, hát ez majd inkább ilyen a katonáskodása, meg az ilyen box, meg az ilyesmik, az majd később fognak előjönni. Egyelőre még az ilyen kung fu, karate, szamuráj, meg az ilyen ázsiai harcművészetek fognak előtérbe kerülni nála. Szóval Nara Shoma, vagyis Nara, ugye be fog telni a pohár, meg akkor már totálisan megőrül, szóval akkor már nagyon a rossz éne dominál, vagy hogy mondjam. És ugye, mivel nem akarja Nara Shoma, tudjanak róla, hogy ő még él és létezik, így minden iratot és mindent el fog égetni magáról, szóval megszűnik úgymondván létezni, vagyis hogy ő létezik. De ez majd utána lesz, mikor megöli a királyt. Szóval ugye betelik neki a pohár a sok mindenért, amiért el kellett neki viselnie, és látnia kellett a rossz oldalt is, nem csak a jót. És ugye a király az magához fogja hivatni valamiért, de ugye fel fogja csalni a szavában Narát a király, és megpróbálja úgymondván szépen megerőszakolni a király, de Nara már akkor teljesen dillis és bolond és pszichopatává fog már válni ezek után, hogy mikor már az utcára kerül és abba az elhagyatott házba él. De még akkor sem fog így ott a pszichopata meg ilyesmi ölni, csak így csúnyán el tudja verni majd az ellenséget. Úgy szájjag is, vagyis úgy szóba is, meg úgy harcba is. Szóval elég kemény karakter. Kívülről és belsőről is. Vagyis igen. Személyisége is elég kemény karakter, szóval meg a külsője is. Szóval ugye felcsalja, tudja Nara Shoma igazából, hogy mit akar vele a király, vagyis már annyira tudja a király, hogy, vagyis a Nara Shoma király személyiségét, hogy ugye olyan sokat nála ott volt, és fél életét majdnem ott tölti nála, mikor ugye a Kolosseum meg az ilyesmik jönnek, hogy tudja, hogy a király az meg érzi, hogy vonzódik hozzá. Szóval a király az... Szóval Nara az nem szívbajos, szóval amit ő elhatároz és meg akar csinálni, mert Nara az mindig céltudatos az életbe, szóval mindig lesznek céljai, szóval nem lesz egy fölösleges karakter soha, szóval mindig lesznek életcéljai, úgy mondván, hogy szóval mindig céltudatos karakter, és büszke és nemes és tiszteletteljes, vagyis tiszteletre méltó karakter. Szóval büszke karakter és makacs és kíváncsi a világra, és szóval ilyen aranyos, meg segítőkész, meg minden, csak ez ugye akkor fog már így, vagyis az ilyen segítőkész és megbízható személyiség, ugye Nara, és ugye mivel mondtam, hogy sokan becsapják és bántani fogják, ezek megváltoznak, szóval Nara az már teljesen a rossz lesz, vagyis a
rossz, magatív élévé változik, és ugye mondtam, hogy Narát azt nagyon nehezen lehet betörni. Szóval igazából már ismeri a királyt és lássa, mit akar vele. Szóval Narasoma igazából felmennek a szobába, a királyt megpróbálja megerőszakolni. És igazából a királyt megöli Narasoma. Pont egy ilyen viharos idő volt, villámlott és esett. És igazából akkor öl elsőnek Narasoma. Szóval akkor fog a mennyből az alvilágra kerülni, szóval a szárnyából, abból a szép angyali szárnyából, és előtte fehér mágiát alkalmaz mindenhez. Szóval utána fog a sötét mágiát alkalmazni, mikor már rossz lesz és rossz színje lesz, vagyis el fog menni az agya meg az ilyesmit. Szóval belekontalkodik ilyen sötét dolgokba is már akkor. Szóval Narasoma már pont amikor megcsinálja ezt a királyt, megöli a második királyt, és betelik a pohár, akkor a mennybe, és a mennyből az alvilágba fogja száműzni, akkor fog megváltozni így a szárnya, az angyali szárnya, és akkor fog előjönni az ilyen csontforka, és a szarvai, de igazából elsőnek a szárnya fog megváltozni, azok majd később fognak így előjönni a igazi énje, vagy hogy mondjam, démon énje, mert igazából csak úgy néz ki, hogy egy elf kinézete van és hegyes füle, ami ugye nem látszik a hajától, mert olyan sűrű haja van és bozontoska. Mindig Sasamaru mondja neki, hogy kócoska, mert ő szokta kifésülni a haját, mikor így áll neki kb. Ja, szóval nem látszik, igazából csak annyit látsz belőle, mint egy ember lenne, de ő igazából egy elf hegyes fülekkel, csak kisebbekkel. És neki nincsen ilyen nagy szemöldöke, vagy hogy mondjam, ilyen lelógó szemöldöke, hanem ilyen normális emberi szemöldöke van, és gyönyörű kék, egy gyönyörű tengerkék szeme, amiben el lehet veszni azonnal, és a lelkét lehet látni, ott valaki belenéz a szemébe, és az Sasamaru is látni fogja, amikor elsőnek találkoznak, azt a lelkét, és a gyönyörű kék szemébe fog még beleszeretni. Még szokta is néha neki mondani, hogy szép szeműkén, vagy valami ilyesmi. Szóval igen, sokféle becenevük lesz majd egymáshoz. Narasomának és vagyis Narának, vagy Sasamarunak. Szóval igen. Szóval igazából akkor még ott tartottam, hogy a királyt megöli, és ott is fogja halni vérbe fagyva és minden, és akkor ő elsőnek ilyen démont, vagy embert, vagy bármit, ilyen, ami két lábon jár, és nem négy lábon, akkor úgy mondom, mert előtte ugye találkozik a vérrel, meg ilyesmi, de mikor mondom, hogy magának kell megteremteni az ételt, meg az ilyesmit, akkor ugye ölni fog ilyen állatokat, meg ilyesmi, mert muszáj neki, de nem szeret ölni állatokat, de muszájból muszáj neki. Szóval akkor fogja elsőnek megölni a királyt. És ott is, hogy a vérbe fagyva, akkor már teljesen nem lesz képbe, vagyis még képbe lesz, mert rossz lesz, de úgy saját magával. Szóval igazából ott hagyja, és az ablaknál megáll, és csak annyit látsz, hogy véres Nara, és az a nagyon ijesztő tekintet és gonosz tekintete van. Vagyis nem annyira ijesztő, de gonosz tekintete van, és ilyen az jobb elkerülni, és értitek? Szóval ilyen amúgy is félnek tőle, mert rideg és erős karakter, képességileg is, és harcilag is, és kinézetileg is.
félelmetes karakter lesz, de komoly karakter mégis. Szóval Naralt azt komolyan kell venni minden téren. Szóval őt nem lehet úgy, mondjuk úgy nem komolyan venni, szóval így faképnél hagyni, vagy hogy mondjam. Szóval mondjuk úgy, hogy ő kivívja a tiszteletét, meg az ilyesmi. Ugye Narasom, amikor már totálisan a sötét korszak lesz, akkor pont mikor megöl a királyt, akkor már lesznek ilyen tetoválása, és neki is pont a... Várjatok. Jobb. Bal kezén, bal lábán és ellentétes oldalán a csípőnél lentő jobb oldalán, de akkor szóval lesznek ilyen tetoválása is a sötét korszak, de ez igazából nem egy sima tetoválások lesznek, hanem ez ilyen így bár inkább így a hatalmához kapcsolódik, de ezek majd akkor fognak előjönni, mikor a királyt így megöli, vagyis így használni fogja a képességeit jobban a sötét korszakba, mert akkor úgy harcol, de úgy a képességeit fogja használni, vagyis így a sötét mágiáját, akkor úgy mondom. Szóval, és így befejezném egyelőre, majd folytatom, innét, ha megölte a királyt. Szóval, sziasztok!